Míg a gyerekek játszottak, addig a felnőttek bográcsokban és üstökben készítették a finomabbnál finomabb ételeket a Tolnai Hold Dunapartján szombaton. A Szekszárd környéki települések igazán kitettek magukért, ami a gasztronómiát illeti. Kokost főztünk mi, szeretjük a kokost. És hát nem azért, mert zavarja a falusi emberek nyugalmát a kokost, nem azért vágtuk le, hanem szeretjük, és a társaságunk, az egy nem megosztó étel. Az egész nap tartó programok során több száz adag ételt készítettek el a résztvevők. A pikniket a Dunamenti Polgári Egyesület szervezte. Ők már a második alkalommal hívták közös programra a civileket és családokat. Természetesen úgy zárult az előző, hogy akkor már elhatároztuk, hogy ez legyen hagyományteremtő évről évre, egy őszi időszakban rendezzük meg újra ezt a családi napot. A rendezvényen Horváth István a térség országgyűlési képviselője is részt vett. Ő, amíg a 400 adag vegyes pörköltet főzte, arról beszélt, hogy az ilyen rendezvények nagy szerepet töltenek be a helyi közösségek építésében. Az emberek, főleg itt a Covid-ban ráéreztek arra, hogy az közös együttlétnek milyen mentális ereje van, és a magába fordult emberek, amikor kapnak egy kicsit lehetőséget, hogy kinyíljunk és tudjunk másokkal is találkozni adott esetben, jó beszélgetések mellett az unokákat, a gyermekeknek is, ugye mi programokat szervezünk, illetve a dupisok szerveznek, ez így összefogja a családokat is. Tolnán a piknik késő délutánig tartott. A programot közéleti beszélgetés is színesítette.